Sziasztok! Ebben a videóban két fűkasza hidegindítást fogtok látni, két kínai fűkasza szokáshoz hívem. Nos, az egyiket már ismerhetitek a nemrég feltett videómból. Ő lenne a márka. Nos, a gép most már nem igazán hű magához, mert előtte 52 köbcentis henger volt rajta, ugye a sajátja. Majd ez szerencsétlen módon tönkrement, az előző videóban láthatjátok, hogy mi is történt vele, el is mondtam. Most kapott egy Championból származó hengert, ez már nem 52 köbcenti, csak 43, ezt is trükkös módon tudtam csak berakni, de nem is ez a lényeg. Most jön az igazi teszt, most már összerakott formában van itt a gép, úgyhogy nézzünk egy hidegindítást. Bónuszként pedig kihoztam a Demon fűkaszát, ezt is el fogom nektek indítani, akár összehasonlításképpen is. Nos, így szól ez a 43 köbcentis henger. A kipufogó maradt a régi, a nagyobb köbcentisé. Egyelőre jól szól, meglátjuk milyen ereje lesz. És ahogy ígértem, most lássuk a Demon fűkasza hidegindítását. Róla nem tudom hány köbcenti, lehet, hogy ő is 52, még nem szedtem szét. Biztosat akkor fogok mondani, hogy egyszer szétszedem valami oknál fogva. Nézzük! És most látásként nézzük a kettőt egyszerre. Nos, köszönöm, hogyha megnézted a tartalmat. Ha tetszett, kövess be, lájkolj és oszd meg. A következő videóban találkozunk.